Szeretettel üdvözöllek benneteket, megint a webjesiva.org-nak a websájtján, illetve az online síuron, az online előadáson, ahol a Talmud bölcsek etikai útmutatásairól beszélünk. Az elmúlt két előadás folyamán bevezetést hallottatok a hallottatok a Pirkiátokról, az Abot traktátusról, az atyák bölcsességéről, az atyák mondásairól, és a múltkori előadáson, a legutóbbi alkalommal pedig elkezdtünk az első mistával foglalkozni, csak röviden összefoglalva, hogy miről is szólt a dolog. A handouton, amit a PDF-en, a websájton elérhettek, azon láthatjátok a kommentárt, amit olvastunk, ez a Tiferet Banim kommentár, az Art School kiadónak egy nagyon-nagyon klassz kommentárja, ami a The Pirkei Avos Treasury néven elérhető. Szívből ajánlom mindenkinek, akinek lehetőség nyúlik hozzá. A múltkori előadáson, amikor az első mistával elkezdtünk foglalkozni, akkor megemlítettük, hogy miért is fontos, hogy az az egész traktátus a hagyományozásnak a láncolatával kezdődjük el, azt, hogy Mose vett át a Tórát Színájtól, és adta azt tovább Jósuának, hogy ez miért is annyira fontos, hogy ezt a láncolatot hallhassuk. Az egyik válasz ugye az volt, hogy ez azért, mert tisztában kell lennünk azzal, hogy ez az etika, amit a bölcseink rákhamonyan hagyományoztak, ez nem emberi etika, hanem isteni eredetű etika. A logika teljesen másképpen működik, mint egyszerű embereknél, és ez csak mérható tanulással lehet elsajátítani. A másik, amiért erről szó volt, amiért a traktátus ezzel kezdődik, az, hogy megmutassa nekünk, hogy anélkül, hogy valaki a személyiségét fejleszteni, anélkül, hogy a saját képességét, saját etikai beállítottságát jobban tegye, egyszerűen nem elérhető az, hogy az illető egy tanult ember legyen, egy tórában járatos személyiség, aki nem csak tud, hanem valóban meg is tudja élni, amiről szól. Hogyha emlékeztek, még a legelső alkalommal beszéltünk arról, hogy mi is pontosan az Avot traktátusnak a jellege, és megemlítettük, hogy a Maharal, a Rabbi Lőv Rabbinak van ez a hármas értékrendje, hogy a micvák, a parancsolatok három nagy kategóriára oszthatók, az egyik az ember és örökkévaló közötti parancsolatok, a másik az ember és ember közötti, és a harmadik az ember és saját maga közötti parancsolatok. És az utóbbi az, amire igazán ez az Avot traktátus koncentrál, azokra a kötelezettségekre, ahogy mi a saját személyiségünket tudjuk fejleszteni. Utána elkezdtük olvasni a legutóbbi alkalommal a Mishának a szövegét, az, hogy Mose vette át a Tórát Sinai-hegynél, meg mikor erről volt szó, megemlítettük, hogy amikor a Tóráról beszélünk, akkor természetesen az egész Tóráról beszélünk, és nem csak részeiről, hanem az írott és a szóbeli arról is. Megemlítettük azt, hogy a Misna nem az örökkévalótól való tórai átvetőt említi, hanem a Sinájtól, ami különböző lehetőségeket rejtett magában. Az egyik az, hogy a Sinai-hegyi kinyilatkoztatás az egy nemzeti élmény volt, és egy nemzeti olyan esemény volt, amit nem egy ember élt át. Ez volt az a pont, ahol összehasonlítottuk a zsidóságot a többi nagy valláshoz képest. Másik pedig az, hogy az örökkévalótól átvenni, az azt implikálná, hogy Mózes és az örökkévaló valamilyen módon egyfajta szinten van, és azt is megemlítettük, hogy természetesen ember és örökkévaló között ez a szint, ez ilyen mértékben nem lehetséges. Ezért, mikor a Tóra azt mondja, hogy Mózes a Tórát átvette, akkor nem azt mondja, hogy az örökkévalótól, hanem hogy Sinájtól. Köszönöm.
Megemlítettük, hogy a Tórá, annak a Rambam is ír, a bevezetőjéhez, a Mishnához írott kommentárjához, hogy a szóbeli Tóra milyen részekből áll. Megemlítettük, hogy azokból a részekből, amik elmagyarázzák az írottan, vannak olyan részek, amiket az úgynevezett Perushin, HaMekubalim, Moshe, Sinai, a hagyományos magyarázatok, amik egy-egy kifejezést bizonyos módon értelmez, például erről beszéltünk a szemetszemér fogalmáról, hogy Talmud hogyan bizonyítja be lépésenként azt, hogy ez bizony nem értelmezhető olyan kontextusban, mint ahogy azt az ember gondolná, egy az egyben, hogy a szöveget szó szerint kell értelmezni. Tovább ment, elmeséltük azt is, hogy az írott és a szóbeli tannak a viszonya nagyjából olyan, mint az egyetemi jegyzetek és az egyetemi előadáson való részvételnek a viszonya, hogy az ember csak akkor tudja a jegyzeteket megérteni, hogyha valóban valaki el is mondja neki szóban, hogy mi történt akkor, mikor a jegyzetek készültek. Simonson Rafael Hirschnek a kommentárja, ez az írott és a szóbeli tórának a viszonya, hogy a kettő nem alá is felrendelt, hanem egyértelműen párhuzamosan létezik már az elkészültük oda, attól a pillanattól, hogy ezt a zsidó nép megkapta. Sinairól már említettem. Továbbá még, és ez a rész, ahol nagyjából abba hagyjuk, hogy a Sinai hegynek még egy van nagyon-nagyon komoly szimbolikus jelentősége. A Sinai hegy a talmudi tradíció szerint nem egy impozáns hely, nem egy hatalmas hely, nem egy olyan hely, ahol az ember elvárná azt, hogy ember és Isten találkozik egymással. Ezzel szemben Sinai egy inkább egy domb, egy kicsi hegy, ami mégis a mérete és a szerénységéből adódóan nyerte el azt, hogy ezen a helyen történjék meg a Tórának az átadása. Beszéltünk arról, hogy Mózes személyiségének az egyik legfontosabb jellemvonása az ő szerénysége volt, és az, hogy a szerénység, illetve a visszafogottság az egyik alappillér annak, hogy valaki a Tórát saját maga meg tudja kapni, és ne senki a kezéből, mondjuk úgy. Ha az ember, és az egyik talmudi képpel élve, amit múltkor is említettünk, hogy a szentírás, a profétai versek azért hasonlítják a Tórát a vízhez, mert akárcsak ha víz lefele folyik, és az illető, aki a vizet össze akarja gyűjteni, mélyebben kell, hogy legyen, mint ahonnan a víz lefolyik. Pontosan ugyanúgy, csak valaki, aki képes magát alárendelni, képes megalázkodni a Tóra tanulás előtt, illetve az információk előtt, amit a Tóra tanulás neki adhat, csak is kizárólag az illető az, aki képes befogadni ezeket az információkat, és magáévá tenni. Tehát a szerény személyiség egy alapfeltétel annak, hogy valaki a Tórát teljes egészében képes legyen magáévá tenni. Nagyjából ennél a részre hagytuk abba a múlt héten, és megyünk tovább a Misna szövegében. A Misna azt mondja, hogy Unszala Lihosua, Mózes, amit a Színától átvett Tórát, amit átvett Jehosuának adta tovább. Megemlítettük azt még a múltkor is, hogy ahogy a Tóra tanulás történt, Jehosua, nem csak Jehosua kapta ezt a Tórát, hanem az egész nép. Mindenki hallhat ezt a tanulást, a tanítást Mózestől személyesen. Viszont Jehosua volt az, aki a letéteményese volt, aki az örökké, mondjuk úgy, aki a lángot továbbvitte. Sokan kaptak ebből a tűzből, ebből a fényből, amit Mózes a Tórával a népnek adott, de az igazi letéteményes, az igazi vezető személyiség, ez Jehosua volt. A kommentár, és azt hiszem, hogy nagyjából ennél viszont hagytuk abba, minden nemzedékben kell lennie egy olyan tóratudósnak,
aki a zsidó népnek élén áll, és biztosítja, hogy a Tóra irányítása a nép mindennapi életét befolyásolja. Ezek az őrizők, ezek az őrizők az, akiket úgy hívjuk, hogy Báli Meszóra, a hagyománynak az urai, a hagyomány letéteményesei. Ezt a szintű vezetést adtam tovább Mojsé Jehoshuának, meghagyva azt, hogy a Tórát a kornak és a helynek megfelelően alkalmazza. Ez a kommentár, amit a képernyőn is olvashatok, Midrash Shmuel-től jön. A Midrash Shmuel Rabbi Shmuel Dai Uzida, az ő nevéről, ő személyiségéről is beszéltünk az elmúlt alkalommal. Ő volt az, aki a Tzfati kabbalisták idején, abban a fellegvárban, ahol Josef Káró volt a halachista, Arizal Rabbi Yitzhak Lurja volt a bocsánat, ő volt a fő kabbalista, és Shlomo HaLevi Alkabetz volt a fő pájtán, aki a verseket írta, ő a Lechadoidnak a szerzője. Ebben az időszakban élt ott Rabbi Shmuel Dai Uzida, aki a Midrash Shmuel nevű kommentárt írta a Pirkei Avotban az etikai tanításokon. Ő volt az, aki a kornak az etikai tanításait megfelelő módon tudta interpretálni és a következő generációnak továbbadni. Ilyen értelemben Midrash Shmuel is egy Baal Meszóra volt egy adott helyen és egy adott korban, és ez az, amit ő megfogalmaz a saját kommentárjában, hogy mikor Mózes Jehosuának továbbadja a Tórát, az egyik legfontosabb feladata Jehosuának, hogy képes legyen minden egyes adott időszakban, amikor ők bemennek Izrael földjére, ami egy teljesen más létforma, mint ahogy a zsidó nép a sivatagban élt, csodákkal körülvéve, napi rendszerességgel, csak is kizárólag csodákat láttak és hallottak. Ezzel szemben Izraelben letelepedve az élet az egy hétköznapi dolog lesz. A csodák elmúlnak. Erre az időre fel kellett nekik készítenie, és Mózes úgy adta át ezt a hagyományt, hogy Jehosua képes volt ezeket az etikai tanításokat a megfelelő időben, megfelelő helyen alkalmazni. Egyébként ez a mai napig is nagyon-nagyon fontos, amiben a vallásoknak, amit meg kell értenünk, és sokan a modernitást úgy fogalmazzák meg, hogy az embernek haladnia kell a korral, de nekünk, akik a szabályokat megkaptuk annak idején a Sinai-hegynél, tudnunk kell, hogy a szabályok örökérvényűek. A hangsúlyok azok, amik koronként változnak, hogy pontosan milyen dolgokra kell hangsúlyt fektetni, és ez az, amiről gyakorlatilag a Pirkei Avotnak az első része szól, ahol látni fogjuk, hogy melyik generáció milyen dolgokra kellett, hogy a hangsúlyt kihegyezze, mik voltak azok az információk, amik annak a kornak és annak a helynek a legfontosabb elvei voltak, a legfontosabb iránymutatói voltak. Jehosua személyiségéről, és innentől kezdve, ugye Mózes után már azokról a Báline szólákról, azokról, akik a hagyományt tovább viszik, nekik milyen személyiség jegyekkel kellett rendelkezniük. Báline szóla, és most olvasok tovább a kommentárt, Báline szóla mindenkorban az a Tóra tudós, aki a leginkább méltányolja a Tórát és az általa képviselt értékeket. Valaki, aki ebbe a folyamatba, ebbe a láncolatba be akar csatlakozni, annak komolyan kell venni a dolgokat. Aki nem értékeli és nem látja át a csodálatos mélységeit ezeknek az etikai tanításoknak, és nem csak az etikai, hanem a gyakorlati, a halachikus tanításoknak, az egyszerűen nem képes a következő generációban, a következő körben a láncolatnak egy láncszemévé válni. Csak valaki olyan tudja a Tórát továbbadni, aki maga is megérti a Tóra örökérvény értékeit, és képes azt megfelelően összefogni és összefoglalni. Béth Halévi kommentárja, egyébként aki a Szolovejcsik családnak a Volozsini Jesiva világból érkező családnak egy letéteményes volt a Béth Halévi. Nagyon-nagyon jól fogalmazza meg azt, hogy, és ez az utolsó két szó, hogy aki
részes akar ennek a láncolatnak lenni, annak meg kell értenie, össze kell foglalnia és összefognia ezeket az információkat. Mit is jelent ez pontosan? Ő magán, az illető saját magának kell, hogy egy képpel rendelkezzen, amiben minden egyes részlet a helyén van. Egy olyan kép kell, hogy a fejben összeálljon, amiről tudja, hogy a túrának ez a lényege. És emellett viszont egy nagyon-nagyon fontos tulajdonság, hogy ne csak saját magának tartsa meg, hanem képes legyen mások számára összefoglalni, képes legyen mások számára átadni ezt a tudást. Ha valaki önmagában egy tudós, az még nem jelenti azt, hogy ő képes a láncszínévé válni a hagyomány láncolatának. Az egyik legfontosabb készség az, hogy képes legyen ezt a tudást úgy összefoglalni, hogy mások is értsék, másokat is inspirálja. És ennek egy nagyon-nagyon a következő két kommentár a lapon pontosan erről beszél. Elazar, Pinhas vagy akár a vének is érdemesek lettek volna, hogy ők legyenek a Balmesol. Abban az időben nem egyedül Joshua volt az, aki rengeteget tanult Mózestől személyesen, hanem Áron főpapnak a fiai, Elazar és Pinhas. Illetve ott volt még, ne felejtsük el, a 70 bölcset, akinek az örökkivaló szellemét Mózes valamilyen módon képes volt átadni. Az ő proféciájának szellemét képes volt ezeknek a véneknek átadni. Ők is ott voltak, ők is lehettek volna a letéteményesei. Amiért nem, ez a két kommentárhoz. Az egyik az, hogy Joshuának, ami ahogyan bölcseink említik a Midrás irodalomban, az egyik legfontosabb személyiség jellemzője volt az, hogy nem akart kényelmes lenni. Ő volt az, aki egy-egy előadás előtt a székeket, illetve a padokat a megfelelő helyen elhelyezte, és ő volt az, aki az előadás után feltakarított, és visszarakta a székeket a helyére. Nem csak bemelt, és nem csak vett, hanem adott is. Annak ellen, és nem, ez nem mindig abban nyilvánult meg, hogy mennyire jó volt a szellemi képesség, hogy mennyi volt képes föladozni a saját kényelmétől. A hagyomány szerint az egyik legnagyobb élő, a 20. századi túratudós, aki volt Rabbi Elazar Menachem Shach, a Ponovicsi Jesivának az egyik vezetője. Nagyon-nagyon sokan azt mondják, hogy mikor fiatal volt, nem tűnt ki a többiek között. Az egyetlen egy dolog, amivel kitűnt, hogy ő mindig ott volt. Minden egyes alkalommal próbálta a tudást magába szívni. Ő volt az első az előadáson, ő volt az utolsó, aki az előadást elhagyta. Hajlandó volt másokért időt feláldozni, hogy az előadáson ott lehessen, és minél többet az előadó rabbitól minél nagyobb tudást szerezzen, és ez az ő attitűdje, az ő hozzáállása volt az, aminek eredményeképpen azzá vált, akivé vált. Joshuánál ugyanez a helyzet. Joshua nem volt okosabb vagy jobb a bölcseknél, sőt, az egyetlen, az, amivel ő kivált a többiektől, az, hogy képes volt feladni a saját kényelmét, és képes volt mást csinálni, ami neki kényelmes, csak azért, hogy ő belőle válhasson a hagyománynak a letétegetése. A másik, amit pedig már említettünk, és menjünk tovább, menjünk a kommentárban, a Balmesolának elérhetőnek kell lennie az emberek számára. Valaki, aki olyan magasan áll az emberek fölött, hogy egyszerűen bármit mond nekik, az emberek nem képesek megérteni, nem lehet a Balmesolna. Egyébként ez azt hiszem, hogy ha belenézünk a tudományos véleményébe, egy anekdota Chaplinről és Einsteinről egy alkalom, amikor találkoztak. Einstein azt mondta Chaplinnek, hogy nagyon-nagyon csodálok azért, hogy egy szót sem kell szólnod, és mégis az elég egész világ megértékelést nevet. Ezzel szemben viszont Chaplin azt mondta, hogy én pedig azért csodálok téged, mert teljesen mindegy, hogy mit mondanak, senki nem érti, hogy miről beszélsz, és mégis az egész világ
téged csodál érte. Az embernek meg kell tudnia azt a balanszot találnia, ahol képes az info, a tudást, ami neki van, átadni a következő generációnak. Az embernek mindig tudnia kell, hogy kifele tudja ezeket a tanításokat továbbadni. Nem mindig. Én rabbiként nagyon gyakran megélem azt, hogy az a kérdésem hozzánk, hogy tanítsatok kicsi gyerekeket. De nem mindenkinek ez az erőssége. Néha egy kis gyereknek a tanítása sokkal több, nagyobb türelmet igényel, mint egy valaki, aki egyszerűen más feladatokat lát el, még hogyha ez rabbinikus is vagy sem, vagy nem. Egy rabbi nem lehet egyszerre képes 3-4 éves gyerekeket tanítani, és ugyanúgy felnőtteket. És ez egy hatalmas kívás, lehetséges természetesen, de tudni kell, hogy kik a célcsoport. És tudni kell velük kommunikálni. Most jönnek az volt a hatalmas, a Wagner szólának az a hatalmas karakter, egyénisége, hogy képes az ő tudását továbbadni, és érthető módon a következő generációnak meghagyni. A Talmud, a Bába Batra traktátus 134. oldala szerint Hillelnek 80 tanítvány. A legnagyobb közülük Jonathan ben Uzi, a legkisebb pedig, Rabban Yohanan ben Zakkai. Jonathan ben Uzi arról híres, hogy a Targum Jonathan, a tónának, illetve a prófétai könyveknek az arameus nyelvű fordítását ő írta le, vagy legalábbis neki az ő neve alatt jelent meg. Sokan azt mondják, hogy a Targum Jonathan az nem Targum Jonathan, hanem Targum Jerusalmi, a jeruzsálemi fordítás, de mégis az ő nevéhez fűződik ez a nagyon-nagyon komoly fordítás, amit a mai napig is elengedhetetlen rész annak, hogy a Tórát is megértsük. Viszont ő nem az a személyiség volt, aki az emberekkel tudott. Ő nem ő lett az, aki a következő generációnak a Tórát továbbadja, hanem a legkisebb a tanítványok között, a 80. Rabbi Yochanan ben Zakkai. Rabbi Yochanan ben Zakkai volt az, aki a templom túlélésekor, vagy a templom elpusztításakor, viszontesen szerinthetően Vespasianus császártól kérte azt, hogy ad nekem Javne városát és a bölcsöket. És ezért engedte el Vespasianus azokat a bölcsöket, akik később a Sanhedrin, az zsidó vallási, a legnagyobb vallási grémiumot Javne városában újra alapíthatta. Ez egy nagyon érdekes téma, hogy miért nem azt kérte Vespasianus, hogy mentse meg Jeruzsálem városát. Valószínűleg élete végéig ezen a döntésen rágódhatott, hogy helyesen döntötte vagy sem, de így vagy úgy, mikor Rambam Maimonides a Misné Torához, az ő kódexéhez írt bevezetőben, végigmegy azokon az emberekkel, hogy ki az, aki a következő generációnak, ki az, aki átadta a tanítást, ki az, akit ez a következő emberhez került, ő nem Jonathan ben Uziért nevezi meg, hanem Rabben Yochanan ben Zakkait, a legkisebb tanítók között. Ő lett a Bálmi szóra. Egyszerűen a többiek olyan magasan voltak az emberek felett, hogy nem voltak képesek az emberekkel kapcsolatot létesíteni. Rabban Yochanan ben Zakkai volt az, aki az emberek számára is elérhető volt. Menjünk tovább a kommentárba. A Misna különbséget tesz Mose és Jósua között. Mose átvette a Tórát, míg Jósua nem átvette, hanem neki adták. Miért is van ez? Mózes emberi képességének megfelelően vette át. Amikor az örökkévaló adta a Tórát, egyszerűen az ő tudását nem képes az ember átvenni, mert az végtelen. Amennyire képesek vagyunk, annyit veszünk át, és ezért a Misna úgy beszél, hogy Mózes átvette a Tórát.
Viszont ezzel szemben, amikor ő ezt Jehoshuának átadta, ez már ember és ember között történik, ő képes volt az egészet egészében átadni, anélkül, hogy abból bármi is hiányozhatott volna. Egyébként a később, hogyha most még az első pár misnánál járunk, de azt érdemes megnézni, hogy a Pirkejavotnak a harmadik, negyedik misnájának kezdi, pontosabban a harmadik misnájának kezdődik az, hogy ki vette át a túrát. Megint csak látjuk, hogy paradigmák változnak. Mikor a tannaitáknak a generációjához érkezünk el, a Talmud bölcseihez, ott már nem átadásról van szó, hanem átvételről. És ez alapján, a kommentár alapján, amit most olvastunk, a Toszafot Jontov és Maharal nevében, amikor átvételről van szó, az mindig valamilyen módon azt is jelenti, hogy a generációnak a szintje egy lépcsővel lejjebb került. Ezen a részen talán érdemes megemlíteni egy nagyon fontos koncepciót, ez az úgynevezett Jeridát HaDorot, a generációk, a nemzedékeknek a lefele menete. Mi a vallásunknak az egyik alaptétele, hogy mi generáció nem azt gondoljuk, hogy sokkal jobban fejlődött nemzedék vagyunk. A mi fejlettségünk sokkal nagyobb, mint az előzőjé. Nem. Ezzel szemben mi azt gondoljuk, hogy minden egyes generáció, ami jön, egy lépcsővel, egy lépéssel távolabb kerül Sinai-hegytől. Akár csak ebben a láncolatban, amit eddig olvastunk. Ha valaki ettől a láncolattól egy-egy lépéssel távolabbra kerül, a Tórának a megértése egy lépéssel távolabbra kerül tőle. Sokkal többet kell megtenni azért, hogy ráadásul ebben a hatalmas információ mennyiségben, amivel mi, a mi generációnk úszik, szinte lehetetlen kikaparni a csak fontos információkat. Nagyon-nagyon nehéz dolga van minden egyes következő generációra. A tudásnak a mennyisége az lehet, hogy nő, viszont az egésznek az átlátása, az egész értékrendnek és a Tórának az átlátása, ez bizony generáció generációra csökken és alacsonyabb szinten van. Jehoshua pedig a véneknek adta át a Tórát, még egyszer az átadásról azt jelenti, hogy képes volt teljes egészében átadni, anélkül, hogy bármiféle csort esett volna ezen a tradíció. Ezek azok a vének, akik túlélték Jehoshuát, tehát Jehoshua nem, mikor bejött Izrael földjére, akkor még voltak olyan vének, akik még látták Mózes személy szerint is, ők lettek a letéteményesei, és akik a Tórát a következő generáció véneinek adták tovább. A vének, ez egy nagyon érdekes kifejezés, azt tudnunk kell, hogy amíg a prófétákhoz eljutunk, az a kb. 400 év. A bibliai kronológia szerint a Szentföld elfoglalásától egészen a prófita időig, Sámuel koráig, amikor a királyok megjelennek, ez nagyjából 400 évet ölel, tehát különböző vezetőkkel, ezeket a vezetőket hívjuk bíráknak. Vannak, akik azt gondolják, hogy amikor a vénekről beszélünk, akkor bizony erről, ezekről a bírákról beszélünk, ezekről a vezetőkről. Ha olvassuk végig ezt a kommentárt, a vének korának végén a hagyomány a profétákhoz, például mint Eli a főpaphoz került, vagy Sámuelhez. A laktetején a második oszlopban, olvassuk tovább. A vén szó természetesen nem kort, hanem megszerzett bölcsességet jelent. A mai napig a héber nyelven zakén, annak a szónak nem az a jelentés, hogy valaki egyszerűen korban előadott, hanem tapasztalatban is. És itt van az, amit mondjuk, Avot de Rabbi Natan szerint, Rabbi Natannak az avotja az egy kicsit hosszabb és jobban kifejtett barájta gyűjtemény, mint az Avot traktátus, amiről beszélünk. Ezek olyan misnai korból származó információk, amik egyszerűen nem kerültek be a misnába. Avot de Rabbi Natan szerint a vének kifejezés a bírákat jelenti. Ezt a kommentárt pedig a tisztelet is, a Rabbi Yisrael Lifshitz hozzá.
A vének kiknek adták tovább? A prófétáknak. Elifő, a főpap volt az utolsó bíra, aki a hagyományt Sámuelnek, az első prófétának adta, tehát ez tisztelet visszaért. Itt viszont, ha megnézzük, akkor a következő pontnál az van, hogy Eli az utolsó volt a vének közül, és a legutolsóban az van, hogy Eli az első volt a proféták között. Két különböző kommentár másképp írja le a dolgokat. A lényeg, hogy amikor a Misna egy-egy átadásról beszél, ezek olyan korszakokat jelölnek, ahol egy paradigma változik meg. A paradigma azt jelenti, hogy egy olyan elv, ami egy adott korban a létezést szavatolja. Például a tudományban egy paradigma volt Newtonnak a gravitációs elmélet. Ez a paradigma akkor változott meg, mikor Einstein a relativitás elméletével kibővítette, illetve megváltoztatta Newtonnak a törvényét. Ezek a paradigmaváltások. A paradigmaváltás jöhet abból kifolyólag, hogy az életritmus megváltozik, amit Mózes és Jósua korában történt. Jósua, miután meghal, a direkt vezetők, akiknek direkt kapcsolata volt Sínájjal, már nincsen ott, ekkor jönnek a vének, a bírák kora, akik már második generáció. A bírák korának a vége, mikor a nép eljut oda, hogy neki királyra van szükségük, egy másfajta vezetési stílusra van szükségük, nem elég a törzsi szintű vezetők, mint amilyenek a bírák voltak, nekik király kell, viszont a királyokat valamilyen módon támogatni kell, és ekkor jönnek a proféták. Minden egyes kornak a zsidó hagyományban, a Kohelet, a Prédikátor könyvében van egy vers, ami azt mondja, hogy hogy a nap jön és a nap megy. Ezt a bölcseink arra értik, azokra a személyekre értik, akik mindig ezeket az átmeneteket képezték két paradigma között. Jósua volt az átmenet Sinai-sivatagja, és Izrael között. A vének voltak az átmentek Jehosua és a királyság. A proféták, az átmentek kik képezték a véleknél, Eli, amit látjuk, vannak olyan kommentárok, akik azt mondják, hogy ő volt az első proféta, de a legtöbb kommentár inkább azt mondja, hogy ő volt az első proféta, de az utolsó bíra. Vagy ez Sámuel volt. Sámuel volt az első proféta, és egyben az utolsó bíra is. Ő volt az a személyiség, akinél a paradigmaváltás történt. Mikor a királyoknak a kora véget ért, a babiloni számvezetéssel, és egy új kor kezdődik, kijön Ezra, aki visszahozza a zsidókat Babilóniából, és ő megalapítja a proféták nagy gyülekezetét. Egyébként ez a következő rész, amit olvashatunk. A proféták kinek adták tovább a túrát? A nagy gyülekezet tagjának, a Ansék Neszet Hagdolának. Kik voltak a nagy gyülekezetnek a tagjai? Hagai, Zecharia és Malachi. Hageus, Zakariás és Malachi proféta volt az utolsó három proféta. Ők a tagjai voltak a nagy gyülekezetnek. Ők voltak, akik a paradigmaváltást végigélték. Ezra korában. Ők még a proféták generációhoz tartoztak, de már az új tannaita nemzedékhez. Amikor a nagy gyülekezetnek vége volt, és jönnek az igazi tannaita, ez a második misnában van benne, az Simon hatodik, Simon a főpap, aki a nagy gyülekezetnek az utolsó tagja volt, de klasszikus értelemben ő volt az első misnai bölcs. Amikor az utolsó misnai bölcsen, Rabbi Judá Nasi, az ő tanítványa Ráv, ő volt az utolsó bölcs a Misna korában, de ő volt az első is a Gemarának a korából. Ravina és Ravási, akik a Gemarát befejezték, ők voltak az utolsók az Amoráknak a korából, viszont ők voltak az elsők a Szabolány korából, akik a Talmudot értelmezték. És a többi, és így tovább, és így tovább. Ezek a személyek, akiknél ez a paradigmaváltás történik, ők a talán legizgalmasabb személyiségek a Tóra történelmében, így fogalmazom.
Menjünk vissza, tehát, vissza ami az ennek a dologhoz, tehát az ének a profétáknak adták át, ez vagy Eli, vagy pedig Sámuel volt, akik vagy az utolsó bíra, utolsó vén, illetve az első proféta. A proféták pedig a nagy gyülekezet tagjainak, akiknél az három proféta tagja, akinek a három utolsó proféta is tagja. Rajtok kívül még Ezra, Zerubbabel, Nehemia és Mordechai is a nagy gyülekezet 120 tagja közé tartozott. Ők nem voltak klasszikus értelemben vett proféták, de ez az az időszak, ahol a bibliai narratíva, a Tanáknak a narratívája véget ért, és innen megyünk tovább. Simon pedig az igaz, az Simon az igaz, Simon a szedik, a nagy gyülekezet korszakának a végén élt, és ő volt az első tanaita. Miért nevezzük ezt a grémiumot nagy gyülekezetnek? Ezen a ponton talán érdemes megemlíteni, hogy az ánsi a Knesset 120, nem véletlen, hogy a mai napig a Knesset 120 tagot számlál, ez erre a nagy gyülekezet tagjaira építkezett, akik 120 nagy tudású rabiból állt. Miért hívjuk nagy gyülekezetnek? A Talmud szerint tagjai képesek voltak még a babiloni számítatás idején is látni Isten nagyságát a történelmi eseményeiben. Hogyha csak belegondolunk Mordechai és Eszter történetében, az a Biblia könyv, ahol az örökkévaló neve egyszer sem szerepel leírva, és ez a könyvnek az igazi nagysága, hogy képesek vagyunk az örökkévalónak a tetteit és a cselekedeteit a betűk mögött meglátni, anélkül, hogy valamit direktben látnánk. Ez az örökkévaló nagyságát látni a számüzetésben és a keseredettségben, ez az, amiért ez a gyülekezet nagy gyülekezet, a nagy jelzőt kap. A nagy gyülekezet tagjai megértették, hogy a proféták végével egy korszak is véget ért, amit a Tóra körüli törvénykezésnek kell látni. Tiferes Iszajad, a Lipschitz, németországi kommentár, ő nagyon-nagyon egyszerűen fogalmazza meg, ez a gyülekezet volt az, amelyik a változást menedzselte. A proféták által vezetett korszakból, abba a korban, amit egyébként bizonyos értelemben ma is élünk, amikor a halacha, a vezérelv, a halacha, a zsidó vallás törvényei azok, amik nekünk utat mutatnak, és nem feltétlenül a látomások, illetve a proféták, akik a népet vezették. Ők három dolgot mondtak. Kik ezek az ők? Később látni fogjuk, hogy két különböző értelmezés is van. Van, aki szerint ez az előző három csoportnak, a véneknek, a profétáknak és a nagy gyülekezetek. Erre három csoportra van, hogy mind a hárman mondtak egy-egy dolgot, de nagyobb valószínűség a Mishnának az egyszerű értelmezése az, hogy a nagy gyülekezet tagjai mondtak három dolgot. Egyből számított a kérdés, hogy ennél sokkal több dolgot is mondtak, olvassuk a kommentát. Ennél több dolgot is mondtak. De ez a három az, amely az ő korukban a tórai hagyomány továbbéléshez feltétlenül szükséges volt. Rábi Ovadja Mibor tanulján lát, az ő kommentárjában azt mondja, hogy mikor a Misna úgy fogalmaz, hogy ők három dolgot mondtak, ez nem egy beszűkítés a dolgoknak, ez egyszerűen csak kiemeli a dolgokat. Ezek a dolgok, egyébként, hogy a Tosafot Jom Tovot olvassuk, ez a három dolog az, amit ők folyamatosan, állandó jelleggel hangsúlyoztak. Az ő korukban ez volt az a három kulcsmondat, ez a kulcsinformáció, ami a Tóra továbbéléséhez elengedhetetlen volt. Jósua, a vének és a proféták korában a Misna nem mondja, milyen etikai tanítás hangsúlyozására volt szükség. A kérdés az, hogy miért? Miért csak a véneknél jutunk el arra a pontra, hogy a Misnának meg kell említeni, hogy ez az a három dolog, amit ők mondtak. Miért nem említeni Jósuától, a véneknél és a profétáktól? Ez azért volt, mert ők még képesek voltak a Tórából direkt megszerezni a erkölcsi tanítást. Itt jön egy hatalmas paradigmaváltás. Amikor az ember már nem képes minden információt direkt az írottamból kitanulni, hanem már szükség van arra, hogy valaki explicitan a szájába adja, hogy hogyan is kell kitanulni az írottamból ezt az információt, ekkor jön a nagy változás. A nagy gyülekezet idején viszont ez a helyzet megváltozott. Ön Maharának a kommentárja.
Löwin Prágával. A Misna három mondása egyébként egyenként vonatkozik Jósuára, a vénekre, valamint a prófétákra. Ezt mondja Rav Shmuel Dai Uzida és Rav Yisrael Lipschitz a kommentárjaikban. Én még egyszer hangsúlyozom, hogy szerintem itt a Misának a szöveg szerinti része azt implikálna, azt mutatná nekünk, hogy ezek, akik ezt a három dolgot mondták, ezek a nagy gyülekezetnek az voltak a tagjai. Nézzük meg, hogy mik voltak ezek. Mi ez a három dolog? Első, legyetek nem fontoltak az ítélkezésben. Nagy valószínűséggel, és ha az ember szimpla módon akarja ezt a Misnát olvasni, és nem akar túlzott mélységekbe menni, akkor nem arra gondol, hogy itt az ítélkezés bármiféle emberi dolgokról szól, nem praktikusan kik azok, akik ítélkeznek, azok a bírák, a bírók, akik egy rabinikus bíróságnak a fejeként ülnek, vagy egy rabinikus bíróságban ülnek. Ez az intés, legyetek megfontoltak az ítélkezésben, ez rájuk vonatkozik. A Misnétonában Ramban, a Maimonidési Kódex az úgy kodifikálja ezt az eddig információt, hogy ami teljesen praktikus jelleget fog ölteni, hogy még ha hasonló eset is érkezne a bírók elé többször is, mégis mindegyiket egyenként és megfontolva kell elemezni, és nem elhamarkodottan ítélkezni az esetekben. Ez, hogyha valaki bármilyen módon jogot tanul, azt gondolom, hogy ez tényleg egy ABC az a jognak, hogy az ítélkezésnél nagyon-nagyon oda kell figyelni. De úgy néz ki, hogy volt egy kor, ez pedig a visszatérésnek a kora, amikor az ítélkezésnek bizony az emberek könnyen belementek abba, hogy emberek felett úgy ítélkezzenek, hogy nem rendesen elemérték az esetet. Egyébként nagyon könnyen el tudom képzelni történelmileg, hogy ez tényleg arra a korról beszél, amikor a zsidónép visszatért Jeruzsálembe, és 70 év kiesésével bizony már nem voltak meg azok a bírói rutinok, amiket addig a bíróságok végig tudtak vezetni, hanem nekik már tényleg arra volt szükségük, hogy egyszerűen nem voltak képesek a megfelelő módon ítélkezni, mert nem jó elveket használtak fel az ítélkezésnek. És ez az, amiért a Misna kihegyezett az információt, legyetek megfontoltak az ítélkezésben. Egyébként a kommentárok tényleg annyiban tovább mennek, hogy ha valaki túlzottan hamar ítélkezik, még ha van is róla győződő, hogy az igazság szerint járt el, szándékos véteknek számít, hogyha ezt még a saját maga a traktátus is a 4. fejezet 16. misnájában így utal erre a vétekre, és ezt, hogy Rabbeinu Yonah Girondiból, hogy bizony, hogyha egy bíró nem megfelelő módon jár el az ítélkezésben, akkor nem csak simán valami hibát követette, nem olyan, mint hogy ő szándékosan követette volna egy vétket. A megfontolság segít a kompromisszum megtalálásban. Ha egy döntés túl hamar születik meg, az ítélet hozó hitelességét is van, ez még volna a kommentárja. Minden érintettnek úgy kell éreznie, hogy az ítélethozók elég időt fordítottak a helyes döntés meghatározására. Ez Rabbi Jákob Emden-nek, Jákob Jákobben Cvi-nek a kommentárja. Itt jegyezném meg, hogy ugyan nincsen hosszú tapasztalatom ilyen területen. Az elmúlt években, mikor egy rabbinikus bíróságnak a munkáját követően, illetve jelen voltam, meg kell mondanom, hogy nincsen egyszerű feladata a bíróknak. Nagyon-nagyon sok esetben rengeteg időt kell fordítani a dolgok megértésére, és nagyon gyakran az emberek, akik a bíróság elé jönnek, ők az, akik úgy érzik, hogy mennyi időt vesznek el tőlünk ezek a rabbik, de szükség van. Egyszerűen az, hogy az ember egy tiszta, jogos döntést hozzon a végén, minden egyes esetet megfelelően kell átértelni.
Ami érdekes, és ezt nem említettük meg, hogy a héber szöveg azt mondja, hogy hevu metunim badin. Azt a szót, hogy metunim, megfontolt, szemantikailag ez egy nagyon-nagyon furcsa szó. És erre reflektál a következő kommentár, hogy a héber metunim szó, ami azt mondja, hogy megfontolt, valószínűleg a mataná ajándék szóval áll logikai összefüggésben. A bíróknak az ítéletet ajándékba kell adniuk, semmiféle ellenszolgáltást nem fogadhatnak elrítva Rabbi Jantov Ben Abrahamnak a kommentárja. A Talmud nagyon-nagyon sok helyen ír le történetet, hogy egy példa, amikor az egyik rabbi bíróként egy földközi tenger körül városba érkezett, és amikor leszállt a hajóról, akkor egy madár a vállára akart szállni, és valaki elesegette onnan. A következő nap, mikor a tárgyaláson voltak, akkor az illető, aki segített a madarat elesegetni a válláról, megjelent, mint az egyik peresfék. És a rabbi felállt, és azt mondta, hogy én ebben a helyzetben nem tudok az ítélkezésben részt venni, mert elfogult vagyok a dologban. Az illető, aki nekem aki felett ítélkeznem kéne, az bizony nekem segített, és ezért nem hagyhatom, ezért nem tudok objektíven dönteni a dolog. Tehát az embereknek nagyon-nagyon akarok élni, hogy oda kell, a bíróknak nagyon oda kell figyelni, hogy amikor döntést hoznak, adnak kifejezetten mindenféle befolyástól a lehető legfüggetlenül legyen. Ami sem csak a bírókra vonatkozik, és ez itt jön már Avod de Rabinatan, a barátegy ütemény, ami azt mondja, hogy bizony, mikor az ítélkezésről beszélünk, akkor minden emberről beszélünk. Az embernek nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy kiről milyen ítéletet mond. Egyébként, amikor szarvason, madrisként és kocsokorvezetőként dolgoztam, nagyon-nagyon komoly tanuló pénz volt számomra ezen a téren. Nagyon gyakran volt az, hogy egy problémás a gyerek, aki erén került. Kezdtünk róla beszélni, hogy miért is ilyen, és felmerült, és hál' Istennek mindig valaki nagyon okosan közbeszólt, hogy vigyázz, mert ez egy csoda, hogy ez a srác még így viselkedik, mert az a batyú, amit otthonról hozott, a családi háttér, az mennyivel sokkal nehezebb, mint egy átlagos gyereké, és minden egyes, gyakorlatilag emlékezetem szerint nem volt olyan eset, amikor egy gyereknek nem volt valami nagyon-nagyon jó akarra, hogy úgy viselkedjen, ahogy már az alapján, hogy ő mit hozott otthonról, de ezt csak akkor lehet tudni, hogy az ember képes a dolgok mögé nézni, és jobban megismerni, akiről valamiféle ítéletet kihozni. Menjünk tovább a következő információval. A második dolog, amit mondtak, Veha'amidu talmidim harbe, valamit képezzetek, sok tanítványt. Mit is jelent ez? A Talmud egy machloketet, egy nézeteltérést hoz elénk Sámmai és Hillel nevében. Talán az egyik előadás alkalmával lesz időnk erről a két személyiségről beszélni. Sámmai Tanházának a bölcsei azt mondták, hogy Tórát csak bölcs és szerény tanítványnak szabad tanítani, aki jó családból származik. Hillel Tanházának bölcsei ezzel szemben azt mondják, taníts mindenkit, mert sok olyan vétkes ember, akit a Tórához közel hoztak, a végén igaz, egyenes és jámbor emberként emelkedett fel, mert ez egyik legjobb példa. Réslánk is az egyik talmudi bölcsnek a története, aki bandita volt, és Rabbi Yochanan, aki a benne lévő szelleméről felfedezte, ő volt az, aki a Tóra tanuláshoz őt közel hozta, és a bandita természetesen felhagyott az életmódjába, és az egyik legnagyobb talmudi bölcs vált belőle. Természetesen a Misna, ha valaki egy kicsit egy tanház hallotta Sámmai és Hillel nevéről, akkor tudja, hogy a kettő között mindig Hillel javára szoktunk dönteni. Hillel volt az, aki a szerénységével biztosította azt, hogy az ő döntései a kérdésekben
azok legyenek a mérvadóak a későbbi generáció során, és Isten ezt az utóbbi álláspontot követi. Még ha valaki sok tanítványt nevel is, időskorában se hagyja azt abba, soha nem lehet tudni, mely tanítvány emelkedik ki majd a többi közül. Rabbi Avanya ben Bartanura, amikor ezt a kommentár írja, ő egy szintén egy Koheletre, egy prédikátor könyvében olvasott salamoni bölcsességre utal, ami azt mondja, hogy napközben szórd el magodat, azaz a szó legszorosabb értelmére arról van szó, hogy az embernek gyerekeket kell nevelnie, és minél több utódot nemzeni. Uba erev altanach herdesa, de az este során se tartsd vissza a kezedet. Ez pedig arra vonatkozik, hogy az embernek nem csak fiatal korában kell arra figyelnie, hogy utódai legyenek, akár szellemi, akár fizikai értelemben, hanem később az életben egy későbbi stádiumban is, mikor az ember eléri az estét, az időskort is, akkor is oda kell arra figyelni, hogy minél több szellemi, illetve akár fizikai utóda is legyen. Ez amit Rabbi Bartanura mondott. Ez nem csak a tanárokra vonatkozik ez a tanítás, hanem olyanokra is, akik tanítványokat anyagilag tudnak támogatni. Ők különleges isteni védelemben részesülnek. Hogyha valaki személy szerint nem tud tanítani, viszont képes egy kollégát, egy tanítási folyamatot, egy intézményt, egy előadást szponzorálni, aminek az eredménye az, hogy több emberhez eljut a tanítás, az illető olyan, mintha saját maga állított volna, vagy képezett volna tanítványt. Ez a tanítás értelmező szerint a bírókra is vonatkozott. Bíró képezzen minél több tanítványt, és vonja be őket a döntéshozatalba. Az ember mennél inkább bemutatja a gyakorlati értelemben be dolgokat, hogy hogyan működnek, annál nagyobb esélye van annak, hogy a hagyomány tovább él. A héber ha'amidu szó szerint azt jelenti, hogy állítani. Egy tanár minél, és ez a Tosafot Jomtovnak a kommentárja, szerintem egy csodálatos kommentár, hogy egy tanár minél előbb érje el azt, hogy a tanítványa a saját lábán tudjon megállni. Az egyik legfontosabb szempont, mikor az ember tanít, hogy olyan ismereteket adjon át a következő generációnak, akik képesek saját maguk önállóan ezeket a dolgokat a valós életbe behozni. És nem csak valakinek a készfogásával, nem úgy, hogy valaki tartja alattuk a mankót, hanem saját maguk képesek ezeket a dolgokat a valóságban implementálni. Szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos elv. Az embernek praktikusan kell tanítványokat állítani, illetve a zsidóságot praktikus szempontból kell behozni, ne csak úgy, hogy valami a fellegekben levegjen, hanem valami olyasmi, amit a való életben, a mindennapi életben be tudunk hozni. Ez a misna, Rabbi Yitzchak Kára szerint a szülőkre is vonatkozhat. Egy családnak nem szabad megelégedni azzal, hogy csak egy tanult ember legyen közülük, hanem legyen több. Minél egy szülők számára nagyon-nagyon fontos dolog, hogy minél több ember, minél több gyereket oktassanak, és mindenki megkapja a lehetséges maximumot. Még gyorsan menjünk át a harmadik információn, hogy ezt a bihnel be tudjuk fejezni. A harmadik dolog, amit mondtak a bölcsek, hogy készítsetek kerítést a tóra. Ez egy tórai rendelkezés, ebben relatíven semmi új nincs, mert a Vájukra 18.30 alatt azt olvasjuk, hogy őrizzétek meg rendeleteimet. Ez önmagában milyen mitva lehet? A szóbeli hagyomány alapján azt mondja, hogy ez bizony annak a mitvája, hogy az embernek a rabbinikus kerítéseket kell a mitvák köré felépíteni. Az élet sok területen van szükség megelőző intézkedésekre. Ezek az intézkedések nem szigorúságból, hanem sokkal inkább szeretetből jönnek. Ez nagyon-nagyon fontos megérteni, hogy itt nem arról szól a dolog, hogy ki tud jobb dolgokat kitalálni, amivel az ember az életét megkeserítheti, hanem inkább arról szól a dolog, hogy minél szívésebben, minél távolabb tudjuk valakit tartani attól a büntetéstől, amit egy dolognak
áthágása jelentene. Az egyik bölcseleti könyvben olvastam egy nagyon-nagyon klassz történetet ennek is illusztrálására, hogy egy édesapa, aki király, megtiltja a fián valamit, ami, hogyha megtiltja, hogy valaminek a közelébe kerüljön. Az édesanyja pedig nagyon félti a gyermekét, és hogy nehogy megmentse az illetőt az apa haragjától, még egy külön kerítés van, hogy nehogy még közelebb kerüljön a dologhoz, hogy még hogyha az első kerítésen átmenne, akkor sem kerülne ahhoz a helyhez, amit az apa megtiltott. Az anya, amikor ezt döntés hozza, és nem azért hozta, hogy milyen nehezebb helyzetbe hagyja a gyermekét, hanem azért, hogy megvédje őt az édesapa haragjától. És nagyjából így kell nekünk is a rabbinikus döntésekre és a rabbinikus korlátokra gondolnunk. Ez a korlátozás, amit a misna itt előír nekünk a Vaikra 18.30 alapján, ez nem egy közösség, hanem egy személyes kötelezettség is. Nem csak egy közösségnek van szüksége az a saját személyre szabott dolgokat megtiltani, hanem minden egyes illetőnek tudnia kell, hogy hol vannak az ő nehéz területei. Melyik az a terület a halahának, ahol valaki gyengében teljesít, e köré, ezek közé a területek köré kell kerítést építeni, és odafigyelni rá. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet, még hogyha nem most voltunk sokan, nagyon köszönöm, hogy itt lehettem veletek ma este is, és jövő héten 9 órakor egy következő misnával, nem tudom, hogy pont a következő, de egy másik misnával fogjuk folytatni.